állunk, hogy be kéne érjünk egyszer a célba, és akkor szerintem jók lennénk. Viszont lett egy váltó problémánk az első gyorson, a harmadik fokozat lefogazott, és most úgy jövünk végig, hogy harmadik nélkül. Megpróbálunk, de még így is egész jó elő vagyunk, megpróbálunk beérni, és akkor annak már örülünk, hogyha a célban találkozunk. Folyamatosan kérdezgetem a Danit, hogy milyen kanyarok vannak, mert elfelejtem mindig, mert azt érzem, hogy mikor hova kapcsoljak, szóval elég veszélyes. De mindegy, jövünk végig, ahogy tudunk. Úgyhogy egész napot így nyomjuk. Hát maga a verseny az jó, az a probléma nincs. Menet közben van az, hogy ugye most az a műszaki hiba miatt többször visszakérdez Ákos, hogy milyen kanyar jön, mert ő meg arra fókuszál, hogy végigérjünk. De egyébként én úgy gondolom, egész jól bírjuk a lehetőségekhez képest. Hát ez a Mádi pálya az nagyon nem hiányzott nekünk. A Szemere az egész jó, a másik kettő, a Fonyregéc Óhuta, illetve az Erdőbénye, az elég necces, főleg a vége. Mind a kettőnek. Azért azt ott kell kapaszkodni. Kimentünk ugye az utolsó előtti gyorsra, ott próbáltunk egy ilyen biztonságit autózni, hogy kibírja az autó az utolsó gyorsat is, és hogy visszaérjünk. Ugye nekünk van egy váltóhibánk, de hál' Istennek végig tudtunk menni úgy, hogy kibírta a kocsi. Ezek a pályák nekem annyira nem feküdtek, egyedül a Szemere az nagyon tetszett, a többivel azért nem vagyok kibékülve, de hát ez van. Sikerült megnyerjük a 6-os kategóriát is, és a Lada kategóriát is. Nekünk azért kalandos volt ez az év, volt motorhibánk, volt hajtásláncbeli problémánk, úgyhogy volt minden, de hál' Istennek meg tudtuk nyerni a bajnokságot év végére. Hát leginkább édesapámnak, nélküle nem ment volna. Még nem tudunk semmi pontosat jövő évre, de szeretnénk ugyanígy folytatni a bajnokságot, mint ahogy idén. Egy váltó hibával küzdöttünk egész álló nap, de szerencsére sikeresen ide értünk a célba. De egyébként jól éreztük magunkat, én úgy gondolom, a 6-os kategóriát sikerült megnyernünk, illetve a Lada kupát is. Úgyhogy hát itt vagyunk, ez a lényeg. Ésszel mentünk, ugye Mádon már begyűjtöttük ezt a váltóhibát, úgyhogy onnantól kezdve eleve óvatosabban kellett menjünk egy picit, de tehát odafigyelve az autóra, mert végig szerettünk volna menni, ez sikerült is. Hál' Istennek nem kellett fogja, megbeszéltük, hogy így fogunk, illetve így tudunk sikeresen célba érni. Szeretnék megköszönni a támogatást a Hilc Autóháznak, illetve Schmidt Team Kft-nek és az Elefor 2000 Kft-nek. Köszönjük szépen Ákos édesapjának a rengeteg segítséget, nélküle a fasorban nem lennénk.